másik kezedet használhatod, azt csak úgy. És akkor így közelítetek egymást. Próbáljátok meg a mozdulatot. Na most nincs töltve még, azért próbáljátok ki. Na, hát nem kell én gyorsan, lassan közelített rá. Úgy, ott fogtok kisülni. Két ujjatokon keresztül. Ha nem akarod, hogy fájjon, akkor így is kisütetitek. Csináljátok először így, azt utána meg egy ülőt van. Megcsináljuk többször. Jó? Na, töltelmetjétek el? Na, akkor próbáljátok közeledni. Próbáljátok már a közeledést. Volt szikra, akkor most már így újra nem akarják. De. Na, jó. Akkor nem tagerek ennyit, jó? Akkor újra, kevesen. Hát jó, de nem akarom, hogy fájjon, tehát közelítsetek nyugodtan. De még itt is megrázott. Hát meg lehet. Persze. És úgy, hogy látszódjon a videón, úgy figyeljetek, a kamera felel, hogy de ott takarásban van a kamera. Rakd lejjebb. Azt följebb, azt nyugodtan nem kell, hogy fölfogni. Leengedjétek azt. Jó? De azért közelítsetek. Nem akarom, hogy túl legyetek töltve. Jó? Jó lesz már. Azért van szikra. Jó? Köszönöm. Hát csárdjön is. Persze. Én fogom a kicsit. Na most aki bátor, azt is csinálja, hogy az egyik csak az órát tartja, a másik meg az órára rátűző. Ki volt az orvos? Jó, majd te. Jó, na most akkor ide lazán ráteszed a kezed. Jó? Azt leengedezteted, mert a lényeg csak, hogy menjenek a töltések. Most közelítettek. Jó, Így, félek. úgy is lehet. Így is lehet, bárhogy lehet. Így csináljuk. Így akkor. Így. Jó, csináljátok úgy. Jó lesz már. Hát ez jó volt. Túl gyorsan közelítetek, kicsit lassabban. Elkezdjük gyorsan. Hát ez tiszta. Jó, most nagyon nem tudok. Újra is kipróbáljátok. Egy kicsit jobban érzékeny a dolog. Egyébként, aki türelmes, lehet közeledéskor már a bizsergést érezni a mezőben. De most mi lenne egy percig tekerés úgy írni? Na, gyere neked az orrodra nyomod. Akarod? Nekem jöhet az orvos. Na, akkor gyere az orrodra. Te maradhatsz akkor. Lehet tényleg meghalni, kisülíteni. És akkor te megfogod, és akkor finoman megy egy ujjal közé. Így is. Egyiknek sem, mert annyira nem tekerem meg. Jó? Utána is